köszöntöm Önöket, kedves nézőink a Kispálya magazinban. Március 5-én megkezdődött a Városi Labdarúgó Bajnokság tavaszi idénye. A télen több változás is érintette az első osztály mezőnyét. A küzdelmek a Köfém sportcsarnokból a Videoton oktatási központba költöztek át. A Mercurius Tours visszalépett a sorozat további részétől, ám jogutó címén új alakulat tűnt fel. A szabadúszó labdarúgókat soraiban tudó Aprilia Motorbolt a klub Fecsa ellen kezdte első osztályú pályafutását. A Városi Kispályás Bajnokság első osztályának 14. fordulójában, azaz a tavaszi idényító mérkőzésen egy újonc gárda, elég furcsa ilyenkor a 14. fordulóban újonc együttesről beszélni, az Aprilia Motorsport, illetve Aprilia Motorbolt a klub Fecsa ellen lép pályára immár a Videoton oktatási központban. Az első osztály küzdelmei átkerültek a Köfém sportcsarnokból a Vokba, és akkor essen néhány szó az új együttesről. A Galon Kft. Ugye már az őszi idény közepetáján megszűnt, miután 7 mérkőzés után 7 vereséggel álltak a tabella utolsó helyén, visszaléptek a további küzdelmektől, és most a télen pedig a Mercurius Tours is feloszlani kényszerült. És aztán jött az ötlet, hogy a két megszűnt csapatból egyet gyúrjanak össze. A Galon Kft-ből és a Mercurius Tours játékosaiból tehát létrejött az Aprilia Motorból, kiegészülve például Vajda Gusztával, aki a Csekuszében, vagy éppen a kapussal, Fésűs Péterrel, aki a Blue Hétfőben játszott korábban. Fehér mezben, két csíkkal az Aprilia Motorbolt, és fehér mezben ugyancsak ám rózsaszín trikóban a klub Fecsa, az Aprilia jobbról balra, a klub Fecsa pedig balról jobbra támad a képernyőn. A két együttes összeállítása: az Aprilia Motorbolt gárdájában Fésű Péter a kapuban, aztán hármassal Gurmai, ötössel Kulcsár, hatossal Kocsis, hetessel Balogh, nyolcassal Vajda, kilencessel Réminger, tízessel Somogyi, tizenegyessel pedig Husz Károly. A klub Fecsában Fehér Miklós védi a hálót, a mezőnyben pedig Hajnal, Juhász, Gelencsér, Kellner, Rikli és Almádi. Fésűnek kellett kijönnie a kapujából a harmadik percben, egészen a hatos vonalig. És aztán Kis Lajos játékvezető szemléli meg a kapus sérülését. Nincs komolyabb baj, folytatódhat a játék. Juhász fejelt a kapu mellé, és aztán most már fordulhatnak az Aprilia Motorbolt játékosai. Juhász, Hajnal, távoli lövés, elkerüli a kaput a labda. A két csapat őszi egymás elleni eredményéről tulajdonképpen nem igazán lehet beszélni, miközben Fehér védett óriásit. Azonban a jogelőd, a Mercurius Tours az első fordulóban 4-2-re kikapott a klub Fecától. Fehér Miklós pihent egy picit, szusszant egyet, hiszen gyomorszájon találta őt a labda. A negyedik percben járunk, 0-0-ás mérkőzés állás. Egy klub Fecsa helyzet, próbálkozás, ez is kimarad egyenlőre. Réminger, Juhász, Kellner,
fehérnek hátra. Az indítás nem volt pontos. Az Aprilia hozhatja fel a labdát. Balog. Beindult a jobb oldalon. Egy játékos aztán a tudtata szerzi meg a játékszert végül. Ebből nem lesz eredményes támadás. A téli felkészülés alkalmával szinte az összes első osztályú csapat részt vett valamely felkészülési tornán. Nagy népszerűségnek örvendenek egyébként az ilyen téli tornák. Így is megpróbálják eredményesebbre kovácsolni az együtteseket, hogy a bajnokságban aztán jól szerepeljenek. Ilyenkor lehet kipróbálni az új játékosokat, az új igazolásokat. Vajda juhász szerelte. Réninger, Kocsis. Fehér kirúgása következik majd. Juhász. Hajnal. Kellner. Majd ismét fehér. Juhász. Fehér. Vajda. Vajda Gusztávő az, aki az ősz időn a C+V együttesében töltötte. A bajnokságot egyébként jelen pillanatban a Turul Line vezeti, második a Fedél Kft. És harmadik helyen a Mercurius Tours jogutódja, az Aprilia motor volt. Negyedik pedig a C+V. Igazán nagyon csekély a pontkülönbség az első négy együttes között. Az első és a negyedik gárdát 2 pont választja el. Kocsis. Balog. Félt téve passza. Kocsis dobhatja be. Réninger. Vajda dobta be elnézést a labdát az imént. Réninger. Egészen hátra. Balog Árpádhoz. Rikli indul meg. Aztán az előtte álló játékos belövi a labdát. Gelencsér. Szerelik. Kellner. Rikli. Kifejelik. Fehér. Kellner. Majd ismét a kutca kapusa íveli előre. Nagy lövés. Kivágódik. Fehér kidobása egészen át a túlsó kapuig. Tehát a fésű dobta ki elnézést. Fehér húzta le a túloldalon. Király. És aztán megint fésű szedi fel. Juhász elnézést. Ez a labda a kapu mellé száll. Hajnal.
gyalog. A 10. percben járunk, 0-0 az eredmény. Beközépre, ott a lehetőség, aztán Balog szabadít fel. Kint volt már a labda. Hajnal. Egyenlőre különösebb helyzet nélkül a csapatok. Már a 11. percben járunk. Megint csak elhagyja a labda a játékteret. Hajnal. Gelencsér. Hajnal kapta volna a bal oldalon. Jól léptek ki azonban a fehérmezesek. Át a túloldalra. Az érkező játékos háta mögé, Somogyi érkezett. Fehér kidobása egészen Hajnalig. Déninger, Kellner, Somogyi. Ott a lehetőség, az utolsó pillanatban pedig Kellner lépett bele Vajda Gusztáv lövésébe. Marad a 0-0-ás mérkőzés állás a 12. percben. Vajda. Hajnal. 2-3 után a labda átszáll a túloldalra, ahol aztán a motorosok hozhatják játékba azt. Szöglet. Vajda szöglete. Gerencsér dobja haza. Hajnal. Aztán fésű. Kocsis. Véninger. Hajnal szerez majdnem labdát. Vajda. Jók a cselek, aztán a középre passzolt labda is. Somogyi azonban nem találja el a játékszert. Így az elkerülte a klubfece kapuját. Kellner. Gelencsér. Juhász. Almádi Ferenc dobhat majd. Inkább a rúgást választja. Gelencsér pedig nem igazán jó helyre íveli a labdát. Egy csúsztatás. Nem érkezik a bal oldalon játékostárs. A 15. percben járunk, gól nélkül, és igazán nagyobb helyzet nélkül. Szabad rúgáshoz jut a klubfeca, a kaputól mintegy 11 méterre. Kellner gurítja le, Hajnal,
Kulcsár lépett ki a sorfalból, ezzel akadályozván meg, hogy a labda kapujuk felé szálljon. Kellner. Egy perdítés. Hajnal. Juhász. És ott van az első találat. Almádi Ferenc szerzi meg a Kupeca vezető gólját. Juhász passzolt középre, ahol Almádi várakozott Szentfülesen. És az üres kapuba pofozta a játékszert. Igaz, egy védő szorongatta őt. A 16. percben járunk, és a Kupeca vezet 1-0-ra. A gólszerző Almádi. Kellner. Hajnal nem tudott felszabadítani, egy bedobást azonban kiharcolt. Kellner bedobása egészen át a túlsó térfélre. Juhász. Kulcsár szerel. Kocsis. Jó volt a csel, ám ezután egy picit messze került tőle a labda. Így már a Feca lendülhet támadásba. Husz Károly fejelte előre, aztán Hajnal. A labda pedig az Apriliáé. Husz Károly. Vajda. Husz kapja vissza. Nem érkezett senki a szöktetésre. Guruló labdára. Egy csúsztatás, és nem sokkal ment el a kapu mellett a labda. Az oldalvonalon túlhagyta el a játékkeret egyébiránt a bőrgolyó az iménti szituációban, tehát azért igencsak elkerült el a kaput. Veszélyesebbnek tűnt. Husz szerelik, Hajnal, késő. És aztán a védők segítették ki az Aprilia kapusát. Hajnal. Inkább hátrapasszol egészen fehér kapusig. Kellner ívelheti előre, visszafejeli, ugyanezt teszi Gelencsér is. Kellner lép ki, Kulcsár mellett megy el, aztán Almádihoz passzol, ő pedig felszabadítja, majdhogy nem, a motorosok kapuját. 19. percben járunk, 6 perccel az első félidő vége előtt. 1-0-ás Kupeca vezetés. Vajda. Gurmai. Fejérnek kellett hárítania. Juhász. Vajda vele szemben, Juhász még. És aztán Husz Károly szerelte. Rikli bevegása. Késő veheti birtokba. Vajda. Jók a cselek. Aztán tovább teszi Somogyi, elhúzzák a lábát, be is fújják a szabadrúgást. Husz. Ez pedig egy gyenge próbálkozás volt. Marad az 1-0-ás Feca vezetés, amikor a 20. percbe léptünk. Husz, késő, aztán ismét a csapatkapitányhoz, Husz Károlyhoz kerül a labda. Vajda. Gurmai,
majd ismét 20 Károlyt. 20, Kulcsár, majd megint csak 20 a labda útja, megpróbálják kijebb vonni a Klubfeca védelmét, hogy aztán üres területek nyíljanak meg a Feca védelmében, és lehessen indítani az Aprilia akcióját. Hajnaldő távolról messze elkerülte a kaput. Véninger, Kellner szerelt, Hajnal, Fésű. Ketten is támadják, meg is szerzik a labdát, aztán egy becsúszás, bedobás lett a dologból. Nem volt rossz a lövés, Hajnal, Fésű elsőre hárított, a kipattanót azonban Hajnal Imre vágta a léc alá. 2-0-ra vezet már a Klubfeca a mérkőzés 21. percében. Hajnal Imre első próbálkozása még nem jött be, azt hárítani tudta Fésű Péter. Másodjára azonban már a léc alá vágta a labdát. 2-0-ás Feca vezetés. Aztán Fésűnek kell kivetődnie, a hatos vonalánál Rikli veszélyeztetett. Vajda. Wieninger lövésébe beleléptek, így az oldalvonalon túlhagyta el a játékteret. Kellner keresi az embert, most íveli előre, szereti ezeket a hosszú előreíveléseket, a Klubfeca többször is alkalmazza. Husz Károly csúszott be, és Lahó lábát, illetve elnézést, Hajnal Imre lábát találta el, és tudott, hogy Hajnal Imre a Lahó Bece névre hallgat. Burmai. A 23. percben járunk. 2-0-ás Feca vezetés, Almádi és Hajnal a gólszerző. Burmai. Wieninger szedélyítette meg. 20. Kellner szerelte. Burmai. Wieninger elakad a rózsaszín trikós védőkben. Wieninger. Burmai. Juhász. Burmai felé fejeli vissza. A 24. percben járunk. Alig több mint egy perc van hátra az első félidőből. Balogh lövése elakad, Wieninger szerzi vissza. Wieninger megint csak az előtt álló védőben akad el a labda. Balogh, aztán Gelencsér adja hátrafelé, Vajda. Kulcsár, fejérnek kellett védenie. Szöglet. Wieninger rúgja majd be a szögletet az utolsó percen belül, a rendes játékidőben, az első félidőben persze. Wieninger. Érkezik Balogh, akinek lövése nyomán a labda elkerüli a Klubfeca kapuját.
Kellner. És vége az első félidőnek tehát. A Klubfeca 2-0-ra vezet az Aprilia Motorbolt ellen. Klubfeca vezetés. Az Aprilia Motorboltnak most igencsak össze kell szednie magát, hiszen eddig nem túl sokat produkáltak. Az új gárda tehát egyenlőre nem bizonyít. Vajda, Dieminger, Balog, Kellner, majd Fehér tudja előre a labdát. Fésű húzza le. Hajnal szerelt. Két embertől is elvette a játékszert, azonban megtartani nem tudta, hogy ezzel a kapura forduljon. Hajnal bedobása át a túloldalra. Nagy lövés, Juhász próbálkozott. Fehér szedi föl. Gyelencsér. Hajnal. Fésű. Somogyi. Dieminger vissza Somogyi. Balog. Vajda. Kellner őrti szorosan. A második félidő elején tehát valamelyest letámad a Klubfeca. Vinge jól tartja, két ember között próbál a kapu felé fordulni. Hajnalt azonban nem tudta becsapni. Szöglet lett a dologból, amelyet Wieninger végez majd el. Somogyi. Gelencséről vágódott le. Balda. Gelencsér fordulhat. Napi jön érte. Senki, hiszen szabálytalanság történt itt, szabadrúgás. A Klubfeca javára Kellner. Fésű. Hajnal lette meg majdnem az Aprilia kapusát, aztán pedig Balog lövi ki a labdát a játéktérről, sőt, még a sportcsarnok küzdőteréről is kitalált az egyik kisajtón a labda. 2-0-ás Klubfeca vezetés a 28. percben. A 16. percben Almádi Ferenc szerzett vezetést, majd a Klubfeca előnyét Hajnal növelte a 21. minutumban. Ez tehát a mérkőzés rövid összegzése. Az Aprilia együtteséből, illetve az Aprilia csapatának igazán momentumai nem voltak még ezen a találkozón. Ők még adósak a helyzetekkel. Azonban mentségükre szóljon, hogy ez az új gárda ebben a felállásban, illetve hát egyáltalán még egy csapatként nem szerepelt. Ez az első mérkőzésük. Egymással is ismerkedni kell. Meg kell ismerni a másik játékstílusát. Ki mit tud, ki kivel tud összejátszani, ki hova érhet, kinek hova lehet passzolni a labdát. Fehér kíséri ki. Kellner kirúgása. Vajda csúsztatta meg.
Juhász, későnek kellett hárítani a jelentség lépte rá a bűzirán. Juhász a kipattanóra érkezett volna. Kellner bedobása. Balogh csúsztatja meg. Ismét a Klubpeca dobhat. Rikli mászik be a labdáért a palánk mögé. A téli kupákon egyébként funkciója volt ezeknek a barna palánkoknak itt a videótonok oktatási központban, hiszen a felkészülési mérkőzéseket palánkra játszották a csapatok, ezzel is gyorsítva, tervődbé téve a játék menetét. De itt az igazi kiírás szabályai érvényesülnek, vagyis hát a bajnoki kiírás szabályai, amely magában foglalja, hogy a labda a pálya oldalán, hosszanti oldalán is elhagyhatja a játékteret, tehát nincs palánk. Ha a vonalon kívülre kerül a játékszer, akkor bedobás következik. Fehér kidobása. Bedobás után kidobás. És a Klubpeca továbbra is mezőnyfölényben többet birtokolják a labdát a rózsaszín trikósok. Hajnal, és ott van a harmadik Klubpeca találat. Ez egy nagyon szép megmozdulás volt. A bedobásra Hajnal érkezett, aki egyből kapásból jobban lőtt, késő pedig tehetetlennek bizonyult. A 32. percben már 3 gól a Klubpeca előnye, tehát Aprilia motorból Klubpeca 0-3. Hajnal második gólját szerzi. Somogyi futtatná a bal oldalon játékos társát. Hosszú volt a labda. Kellner. Hajnal előre. Rikli késő. Kivetődött ugyan, ám nem kellett beleérnie a labdába, hiszen az elkerülte messze az Aprilia kapuját. Balogh. Rininger, majd Kulcsár. Ez a Kocsis elnézést. A labda felkerül a lelátó, illetve a VOK első szintjére. Most már azonban visszadobják. Két labda is a játéktéren. Némi zavar után aztán folytatódik a játék. Gelencsér harcol a másik 8-as számú játékossal, Vajda Gusztávval. Egy távoli lövés, Fésülnek kellett bizony közbeavatkoznia. Szerzés. Juhász. Juhász még mindig ellövi. Nem volt igazán erő a lövésben. Lecsúszott Juhász lábáról a labda. Fésűnek ez csemege volt. 34. perc. 3-0-ás Klubpeca vezetés. Egy csúsztatás, és megint csak Fésűnek kellett birtokba venni a játékszert. Egyből a kidobás. Azonban megtorpan a felező vonalnál az Aprilia támadása. Balogh. Hajnal szerelt közben. Burmai. Fésű.
majd balóbb a labda útja. Kint van. Hajnal fordíthatja. Újabb bedobás. Riki. Késő biztos kézzel fogja a labdát. Tréninger. Megpróbálták lerántani. A megkerülős csel pedig nem is megkerülős csel volt az, hanem Somogyinak urult volna a labda a sarokba. Picit erős volt azonban Vajda. Balog. Somogyi. Tíz perc telt el, illetve most már 11 a második játék részből. 3-0-ás Kutfec a vezetés. Béninger. Béninger még hajnalról próbált lefordulni, ez nem sikerült, kiharcolt azonban egy bedobást, vagy oldalrúgást. Nem mondom, hogy berúgást, mert az most nem igazán illene ide a sportpályák környékére. A sportolói szemszögből nézve. Nem mondom azért a nézők, a szurkolók, így a kispályás mérkőzések kapcsán és a lelátón elfogyasztanak, legurítanak egy-két üveg sör. Tehát ez így is nem mondjam. Nem úgy értem. Kulcsár. Kellner szereli. A labda pedig a Kutfecánál marad. Nem. Az Aprilia végezhet majd el szabadrúgást. Kellner értetlenkedik. Nem igazán hiszi el, hogy ő volt a szabálytalan. A 38. percben járunk. Béninger szabadrúgása megpattan. És aztán bedobás lesz belőle. Az Aprilia most nagyobb sebességi fokozatra kapcsolt a harmadik gól után, vagy éppen a Kutfec vett vissza egy kicsit a lendületből. A zömében a jobb oldali, azaz a Kutfec játékterén pattog a labda. Különösebb munkára azonban a fehérmezesek nem késztetik fehér kapust. Gurmai bedobása, Véniger, na és most Fehérnek kellett beleérnie. Gurmai szöglete. Nem száll középre a labda, elakad az ott ólálkodó tecavédőben. Hajnal, távoli lövés, és Fésűnek kellett hárítania ismét. Hajnal Imra nagyon veszélyesen játszik. Eddig két gólt szerzett, és többször is munkára késztette Fésű kapust. Juhász. Kellner. Juhász megint. Bedobás lesz. Lassan megkezdődik a mérkőzés hajrája,
hiszen már a 40. percben járunk. Mindössze 10 perc van hátra a mérkőzésből, és most az Aprilia motorboltnak be kell gyújtani a rakétáit, hogy felzárkózzanak, vagy akár egyenlítsenek. 3 gól a hátrányuk, ami bármennyire is kispályán potyoghatnak ugyan a gólok, de itt most ez tetemesnek néz ki, ha csak a játék képét figyelembe véve is. Hajnal végzi majd el a szabadrúgást, amit bedobásra vált, hiszen Kulcsár lábáról vágódik ki a labda a játéktéren kívülre. Kellner dobja be a labdát Fehér kapusnak. Kellner kapja vissza, majd ismét Fehér veszi birtokba a Bőrlasztit. Az előreívelés Rigli felé szállt volna. Bedobás. 4-0. A bedobás után Rigli és Gelencsér összjátéka, amely nem tudatos volt, ám a végeredmény a lényeg, hogy újabb találat született, a gólszerző pedig Rigli. Mindez a 41. percben, tehát a mérkőzés hajráját a Klubfece kezdi jobban. 4-0 az eredmény. Ha hivatalosak akarunk lenni, akkor 0-4 egészen pontosan. Almádi levágódik, belevetődik a fehérmezes védő. Kulcsár fordult volna le a bal oldalon. Hosszan szöktette magát, azonban a labda kiment az oldalvonalon túlra. 8,5 perc a hátralévő idő, és már 4-0-ra vezet a Klubfece. Egy újabb labdaszerzés, Rigli át a túloldalra, a Gelencsér. És aztán meghiúsul a Fece támadása. Hajnal távoli lövése a kapu fölé száll. Hajnal remek becsúszó szerelése nyomán megint a Fece támadhat, és Hajnal érkezik a 9-es vonalra, ahonnan egyből lő a visszatett labdával. És ezzel már 5-0-ra vezet a Klubfece. Hajnal Imre harmadik találata a 43. percben. Ez egy szép támadás, gyors akció és egy pontos lövés a végén, amely az Aprilia kapujának jobb alsó sarkában köt ki. Juhász. Kint van. Gurmai. Komoly ülés a kapu fölé. Puszkároly kéri el a labdát, aztán gyorsan dobja át a túloldalra, hogy elvégezhessék játékos társai a szögletrúgást. Hajnal hátán pattant meg a labda, hogy egy újabb szöglettel próbálkozhat az Aprilia motorbolt. 5 gól már a hátrányuk. Most már csak 4, hiszen a szöglet után Somogyi lőtt egyből ballal, Fehér tehetetlennek bizonyult. 5-1-re alakítja ezzel a mérkőzés állását az Aprilia motorbolt. Somogyi a gólszerző, ez a 44. percben történt. Aprilia, Klubfece 1-5, és már csak
5 perc van hátra a találkozóból. Rikli fésűnek kellett kivetődnie, majdhogy nem a 6-os vonaláig. Somogyi, a gólszerző. Gurmai. Husz próbálta futtatni a jobb oldalon Somogyit. Erős volt azonban a labdája. Fejér kirúgása Gurmairól jön vissza. Pulcsár, Somogyi egyből középre. Gurmai azonban kicsit késve érkezik. Egy szöglettel vigasztalódhatnak a fehérmezesek. Gurmai középre. Kocsis lőtt a kapu fölé. Már a 46. percben járunk. 5-1-es Klubfec a vezetés. Gurmai. Somogyi. Gurmai. Somogyi. Almádi érkezett vissza. Juhász mellett viszik el, Hajnal szabadít fel. De szabad rúgás lesz ebből. Somogyi. Rikli. Fésűről jön ki. Somogyi. Kocsis Balázs lövése a kapu mellé száll, és aztán egykedvűen fordul vissza. Most már az Aprilia motorbolt játékosa is beletörődnek, hogy itt nem valószínű, hogy fel tudnak zárkózni, hiszen a hátralévő idő 3,5 perc. 5-1-es Klubfec a vezetés. Kocsis. Almádi egyből tovább. Szép játék, és ott van a 6. Feca találat. Juhász a gólszerző, 2. gólját jegyezhetjük fel tehát. Illetve elnézést, nem is lőtt gólt ezen a találkozón. A 48. percben tehát Juhász iratkozik fel a góllövők listájára, és ez már azt jelenti, hogy 6-1-re vezet a Klubfec a gárdája. Vajon lesz-e még gól a hátra idő percekben? Gurmai. Juhász lép ki rá, aztán Somogyihoz kerül a labda. Almádi támadta. Gurmai. Szép szerelés. Rikli mutatta be. Husz. Gurmai. Somogyi. Somogyi még mindig ebben a támadásban is több volt. Kocsis tette vissza középre a labdát. Azonban fel tudtak szabadítani a Klubfec a védői. Husz bedobása. Fehér. Ő Kellnert próbálta volna indítani a túl oldalon. Kocsis. Az utolsó percen belül Gurmai lövése. Fehér vetődött ugyan ám, de beleért a labdába. Egy szöglet lett a dologból. Elhozzák a Feca játékosai. Kellner zicserben, és elrontja. Almádi érkezett a jobb oldalon. Kellner gulításában pedig
nem igazán volt erő, kellő erő, így fésű, egy vetődéssel birtokba tudta venni a labdát. Meghiúsult tehát a klub, tehát a támadása, amely talán lehet, hogy az utolsó a mérkőzésen, hiszen így is van, letelt a rendes játékidő, a klub Peca 6-1-re verte a pályaválasztó Aprilia motorboltot. A gólszerzők Almádi Hajnal, Hajnal Rikli, Hajnal Juhász, illetve Somogyi. A 14. fordulóban idényelei formát produkáltak a csapatok, ám majdnem minden együttes sikeresen értékelte a téri felkészülést. Most lássuk az eheti forduló találkozóinak összefoglalóját. A tavaszi szezon nyitányán a fészeképítők Fedél Kft. Találkozón a narancsmezes fészek játékosain érződött inkább a tavaszi fáradtság. A Fedélnek úgy tűnik, jól sikerült a téri felkészülés, hiszen már az összecsapás elején kézbe vették az irányítást. A fészek gépezete ólomlábakon mozgott, a fehérmezesek pedig remekül használták ki ezt. A bajnoki tabella első régiójához tartozó gárda sorozatban vette be ellenfele hálóját, míg a fészek csupán szépíteni tudott. Fordulás után az építők erősebb offenzívába lendült, ám a megszerzett labdákkal és kontraakciókkal mégis a Fedél támadásaiban volt több veszély. A Fedél Kft. Végül 7-1-re nyerte a találkozót. Mentális problémák vannak, ahogy elnézegettem, tehát attól függetlenül, hogy kaptunk 3 olyan gólt az elején, amit elkerülhető lett volna, és mindegyik eladott labdából volt. Ettől még nem áll meg a játék, és ezt néhányan szerintem azért nem tették oda magukat, ugye, hogy ezt elvárható lett volna mondjuk egy nyitó mérkőzésen. Mennyire vettétek komolyan a téli felkészülést? Hát amennyiben a teremtornák felkészülésnek számítanak, már pedig a kispályán ez az, akkor eléggé komolyan vettük, mert talán egyetlen egy tornát hagytunk ki a sokból, amit az elmúlt 2 hónap alatt lezajlott Fehérváron. A kupákon is jól szerepeltünk. Egyre az utolsó kupát azt egy kicsit lazán vette a társaság, de a bajnokságra összekaptuk magunkat, úgy néz ki. A Turulline bádogos összecsapást a listavezető Turulline kezdte jobban. Sorra vezették támadásaikat a kékmezesek, de a befejezésekbe rendre hiba csúszott. A bádogos többnyire védekezésre kényszerült, jóformán csak egyszer jutottak el a zöldmezesek a Turul kapujáig, de akkor góllal jelentkeztek. Ezután volt egy periódus, amikor a bádogos növelhette volna előnyét, nem tudta, a Turul viszont egyenlített. A második játékrészben a Turul gyorsan vezetést szerzett, a bádogos pedig tetszetős támadásai végén célt tévesztett. A mezőnyfölényben játszó Turulány növelte előnyét. A mérkőzés hajrájában a bádogos felzárkozott, az egyenlítésre azonban már nem maradt ideje, így a végeredmény 3-2 a Turulány javára. Nehezen jött össze a csapat, egy-két munkahelyi probléma miatt a utolsó percben estek be a srácok, idényelei forma mondjuk rá. Hogy érzed, hogy sikerült a felkészülés? Felemásan. Sajnos voltak nagy kudarcok, mint legutóbb a Turul kupa. Most gratulálok ezúttal is a bádogosnak, aki megnyert, úgyhogy ez muszáj volt nekünk megmutatni, hogy mégiscsak a Turul a jobb csapat. Nem volt szerencsénk, mert szerintem jól játszott a csapat, agilisan, az ellenfél kapuson nagyon jól védett, meg hát szerencséje is volt, hát azt hiszem a felvételen majd látni fogjuk, de hát ez nincs ha, nincs szerencse, itt góra mérik, és az ellenfél egyet többet rúgott. A Szép Hő Szeder Blue Hétfő találkozónak a Szép Hő vághatott neki vérmesebb reményekkel, hiszen a Blue Hétfő kapus nélkül kezdte a tavaszi idény. A gólvonal elé mezőnyjátékos állt, így kérdéses volt, hogy a kékek pozitív mérleggel jönnek-e ki az adokkapokból. A két együttes ősszel 2-2-es döntetlent játszott egymással, és az első félidőben is ehhez tartották magukat a játékosok. 25 percnyi játék után mindkét oldalon 1-1 találatot jegyezhettünk. A második félidő elején a Szép Hő ismét vezetést szerzett, mely előnyt a meccs hátralévő idejében őrizni, sőt növelni tudott az elfáradt Blue Hétfővel szemben. 6-1-re a Szép Hő Szeder nyerte a mérkőzést. Igazi kapusunk nem volt itt, bár Belegelei Petinek a teljesítményt ki kell emelni. Nem rajtam adott, hogy kikaptunk. Jól tartottuk magunkat, 8 perc a végött még 2-1 volt, hogy beleszaladtunk 4 gólba. Hogyan értékeled a felkészülést? Sajnos nem tudtunk nagyon felkészülni. És igazából nem is voltunk, úgyhogy együtt voltunk minden egy edzőmeccsen. Egy edzőmeccs lett volna, korán elkezdődött a bajnokság számunkra, talán majd belerázódunk. Végirányítottuk a mérkőzést, és tényleg a sok helyzet, hogy kimaradt, vártuk, hogy mikor megy be ez a második, úgy gondoltuk, hogy ha bemegy a második, akkor már nem lehet probléma. Hogy sikerült a felkészülés egyébként? A felkészülés talán abban, hogy a csapat annyiba tudott jobban összekovácsolódni, hogy van egy tényleg semleges szemmel néző
úgymond edzőnk vagy trénerünk, okulva a többi csapat példáján is, hogy sokat segíthet, aki fegyelmezettségre inti a játékosokat, illetve amikor problémák vannak esetleg fegyelmemmel, akkor azonnal jobban látja a csere lehetőségeit. Az idei bajnokság első fordulójában gólgazdag mérkőzést vívott egymással a Süni és barátai, és a Bombom volt. A tavaszi nyitányon sem volt ez másként. A találkozó nagy részében a fehérmezes Bombon irányított, azonban a Süni remek játékkal, no és a Bombom volt védőinek segítségével ledolgozta három gólos hátrányát. A végén ismét a Bombon gólerőssége dominált, s 6-4-re nyerte az összecsapást. A Korral és a Cooper SC őszi első fordulójában szoros mérkőzésen 1-0-ra a Korral nyerte az újoncok harcát. A tavaszi nyitányon is a kékmezes Korral szerzett vezetést, ám a Cooper gyorsan egyenlített. Az első félidőben a fehérmezesek birtokolták többet a labdát, ám a játékrész hátralevő részében ismét mindkét oldalon rezdült a háló. 2-2-vel fordultak az együttesek, és a második félidőben csak helyzetekig jutottak, így maradt az igazságos pontosztozkodás. Úgy érzem, hogy kis idénnyeri forma volt. Hát a látottak alapján úgy gondolom, hogy reális volt a döntetlen, mind a két oldalon voltak helyzetek, de hát kimaradtak, úgyhogy a döntetlen szerintem reális. Nagy jelentősége van, illetve számít az valamit, hogy melyik csapat hány tornán vesz részt a téli időszakban? Igen, igen. Hát a Kispárnak azért ugye mindig különös taktikája van, és azért számít az, hogy télen hány terem tornán vesznek részt, mert csak jobban érzik a játékosok akkor, hogyha többet futballoznak. Igen, kiegyenlített volt a küzdelem, elégedett vagy a döntetlennel? Hát összességében igen. Még nagyon idényelei a forma. Igaz, hogy játszottunk már a télen, de most új a csapat. Hárman maradtunk a régiből. Megpróbáljuk a bentmaradást kiharcolni. A 14. fordulóban tehát a következő eredmények születtek az első osztályban. Turulány Bádogos 3-2, Fészeképítők Fedél Kft. 1-7, Széphőszeder Blúhétfő 6-1, Süni és barátai Bombom volt 4-6, Aprilia Motoros Bolt Klubfeca 1-6, Korral Cooper SC 2-2. Ezen a héten a C plusz év volt a szabadnapos. A bajnokságot a Turulány vezeti 30 ponttal, második a Fedél Kft. 29-szer és harmadik a C plusz év 25 ponttal, negyedik az Aprilia Motoros Bolt szintén 25 ponttal. Ötödik a Bombon, hatodik a Blue Hétfő, hetedik a Klubfeca, nyolcadik a Fészeképítők, kilencedik a Cooper SC, 10. a Bádogos 14, 11. a Széphőszeder 13, 12. a Korral 8 és 13. a Süni és barátai 7 ponttal. Az 1B-ben a 14. fordulóban a következő eredmények születtek. Zöldker 96 Kft. Dekkeból Lese 4-3, Fehérvíz Fehérvár Horgász volt 2-2, Polyák BT Maratonsport 6-4, Ságépítő RT Lánkászköfém 2 5-3, MÁV Gépészet Alba Kerámia 57 Kft. Mástészta 5-1, Truck Trailer SC Fevita 3-6, Shell Gáz Hungária Taxi 0-5. Itt a tabellát a Fevita vezeti 36 ponttal, második a MÁV Gépészet 33-mal és harmadik a Maratonsport szintén 33 ponttal. A kieső helyeken 11. a Lancaster 15, 12. a Mástészta 11, 13. a Fehérvár Horgász Bolt 10 és 14. a Shell Gáz 0 ponttal. A 15. fordulóban, azaz a jövő héten, a Fedél Kft. A Turulánynal, a C plusz V a Fészeképítőkkel, a Bombom Bolt az Aprilia Motorbolttal, a Blue Hétfő a Süni és barátaival, a Klubfeca a Korallal, a Bádogos pedig a Széphőszederrel találkozik majd. A jövő héten szabadnapos a Cooper SC. Kedves nézőink, ennyi volt mára a Kispálya, legközelebb szombaton jelentkezünk majd a 15. forduló történéseivel. Munkatársaim nevében is megköszönöm figyelmüket, a viszontlátásra! Thank you.